Üdvözlök mindenkit, ez az Éroművészeti Podcast, engem Herman Zsófiának hívnak, és mai vendégem Kocsis Katica. Köszönöm a meghívást! A mai témánk pedig a magazinod, amit indítottál, egy online magazin, aminek szerintem elég ritka, hogy itt Magyarországon bárki is foglalkozna a témával, úgyhogy úgy gondoltam, hogy tényleg érdemes erről beszélnünk. Mégpedig a Focus on Black Art című magazint, ami gyakorlatilag ugye a fekete művészekkel foglalkozik. Ez már önmagában nekem így nagyon izgalmas, mert alig ismerem őket. Jó, persze valamennyi átjött így az amerikai filmeken keresztül, meg az egyik kedvenc művészeim közé sorolom Simon Leiget, aki a 2022-es Velencei Biennálén is szerepelt. De szerintem ez egy olyan téma, ami mindenkit érdekelhet. Szóval az első kérdésem, hogy honnan jött ez az egész ötlet? Hát van több szál, ami így egyszer csak összekapcsolódott. Volt egy ideig, hogy itthon van egy nigériai zenész, fiú, akit Dávinnek hívnak, és egy ideig menedzseltem az ő karrierjét, és akkor így általa így kitárult egy olyan világ, hogy így rácsodálkoztam, hogy mennyi fekete zenész fiú él itt, akik nagyon tehetségesek, de hát közben én azért mégiscsak alapvetően képzőművészettel foglalkozom, és akkor ez a két szál így összemosódott, hogy hát akkor nézzük meg, hogy mi a helyzet a fekete képzőművészekkel, és hogy ők mit csinálnak, meg merre mozognak, és akkor ez így jött az alapötlet. Illetve még az Etentuki Nemezittel már régóta akartunk együtt dolgozni, és akkor vele is beszéltük, hogy mit lehetne csinálni, és akkor nagyon sok beszélgetés folyamán ez így kialakult, hogy akkor legyen egy online magazin, ami fekete képzőművészekkel foglalkozik. Ami rögtön lejött, hogy igazából magyarként angolul láthatjuk ugye ezt az oldalt, de hogy ennek mi az oka, hogy nem elérhető magyarul, vagy elérhetőek lesznek majd magyarul is? Én arra gondoltam, hogy ez a magazin szélesebb közönséget tudna elérni, úgyhogy ha angol nyelven lenne. Egyrészt, hogy globálisan gondolkodnék ebben a témában, hogy azért itthon nem olyan sok fekete képzőművész van jelen, és szerintem az angol az egy olyan nyelv, amit így nagyon sokan megértenek, és ezért szerintem fontos, hogy ha én azt akarom, hogy széles közönséget akarok ezzel megszólítani, akkor azt szerintem azt angolul lehet most. Az interjúk is angolul zajlanak, tehát hogy én nem akarom átfordítani. Tehát hogy amikor beszélgetek ezekkel a művészekkel, ott a közös nyelv az angol. És valahogy evidens volt, hogy akkor ezek angolul íródnak. Így mondjuk érthető. De akkor, ha mondjuk ilyen itt élő magyar képzőművésszel beszélgetsz, akkor is angolra váltatok? Nem tudok itt élő fekete képzőművészekről. Jelentkezzetek. Katicánál itt a lehetőség, hogy fel legyetek fedezve. Tudok zenészt, aki itt él és beszél magyarul, ugye a Dubem K, ő énekes, de hogy képzőművészt, aki fekete. Az a kérdésed, hogy itt élő fekete képzőművész, aki beszél magyarul, vele nyilván magyarul interjúzunk, de most még egyelőre a magazinban nem került be senki olyan, aki itt él, fekete és magyarul beszél. Amúgy így kiukadok oda, hogy mit is akartam ezzel kérdezni, mert ugye van a weboldal, a magazin maga, de ugye több social felületen is elérhető, sőt, ugye vannak podcast beszélgetések is, amiket megtekinthettek a YouTube-on már biztosan, de lesz majd Spotify-on is. Van Instagram felület is, és még hol lesztek elérhetőek? Szerintem egyelőtt. Még van TikTok is. A TikTok csatornára azokat szoktam feltenni. Ugye zajlanak ezek a beszélgetések egy Google Meet videókolban, és akkor azokat utána megvágom, abból lesz egy podcast, megírom, abból lesz az írott interjú, és akkor a TikTokra pedig felkerül az a része ezeknek a beszélgetéseknek. Mindenkinetől megkérdezem, hogy mit jelent számára a Black Joy. Tehát, hogy egy ilyen nagyon pozitív üzenete van ennek az egész magazinnak, az, hogy igazából a fekete művészet, az kvázi most a nemzetközi szintéren egy ilyen ünnep
ünnep köré szerveződik, vagy hát, hogy mindenki azt érzi, hogy sokkal inkább láthatóvá válik, és akkor ezt a kérdést mindenkinek felteszem, és erre kapok nagyon sokféle választ kapok, hogy kinek mit jelent a Black Joy, és akkor ezeket vágom össze, és ez megy tartalomként a TikTok csatornára. És már ezek is ugye elérhetőek, meg az Instagram fiók is elérhető, ezeket majd mind be fogom rakni természetesen a videó alá, hogy el tudjátok érni. Kik vannak így tervben, hogy ha ilyen nagy, széles rétegben keresel, akkor gondolom tényleg nagyobb művészeket is megpróbálsz elérni, akik így már befutottak New Yorkban is akár. Hát ugye ez mindig még egy ilyen vadászás, ugye az Instagramon nézelődök, hogy kiket lehetne megtalálni, és mindig nyilván azért a szerencsén is múlik, hogy ki az, aki válaszol. Ugye még akkor is, hogy van, hogy e-mailt írok egy valami híres művésznek a stúdiójába, de hát, hogy nem biztos, hogy kapok választ. Viszont az Amoako Boafót már elértem nagyon nagy sokára, és most ugye neki most van a Belvederében egy nagy szólósója, és azt ígérte, hogy amikor kicsit így lecsendesedik, ez a megnyitó körüli zsizsegés, akkor néhány héten belül most már vele fogok tudni interjúzni. De egyébként nem biztos, hogy számunkra nagyon ismert arcokat, de nagyon jó, izgalmas művészeket találtam, úgyhogy nem fogok kifogyni egy jó darabig. A témákból. Meg hát akkor utána még lehet még módosítani, változtatni, meg újabb kiállításaik lesznek, és akkor a művészek, az főleg a zenére és a képzőművészetre fókuszálsz? Nem, csak képzőművészetre, mert ugye én azt gondolom, hogy ahhoz értek azért a legjobban, és viszont már beszélgettem olyan művésszel, például a Desire Maria, aki Johannesburgban nagyon sokáig uralta a dél-afrikai zenei életet, vagy abban a városban ő egy nagyon elismert zenészként is, és egyébként Spotify-on is érdemes rákeresni, nagyon izgalmas zenét csinál, tehát hogy ő ez a multidisziplináris alkotó, akinek én ugyan a képzőművészetére fókuszáltam, de kihagyhatatlan a történetből az, hogy ő egy nagyon jó zenész is. És amúgy neked van valamilyen kötődésed a fekete művészethez? Hát nyilván itt mondjuk, ami így elindult ennek a fiúnak a menedzselésével, ott akkor egy kicsit jobban ráláttam, de hogy azért az is van, hogy én is szeretnék mindig tanulni valami újat. Tehát, hogy ez egy nagyon izgalmas terület, azt érzem, hogy kitárult egy univerzum, és ezek az interjúk is arról szólnak, hogy én kíváncsi vagyok, és meg akarom ismerni ezt a világot. És szerintem azt így lehet interjúkon keresztül, amikor beszélgetek azokkal, akik ezt a művészetet csinálják. Én amúgy a fekete művészetben pont azt szeretem leginkább, hogy annyira tudnak önazonosak lenni, valahogy így képesek a modernséget is hozni, tehát azt a valódi kortársat, de annyira bennük van a saját identitásuk, és merik kimutatni, tehát hogy így a művészetükben így megjelenik, hogy ettől szerintem annyira őszinte, hogy abszolút így meg tud ragadni. Tehát rögtön felfigyelsz rá, hogy wow, ez valami, nem? Ugye az, ahogyha most néhány interjú készül el, tehát mondjuk ilyen kb. 10 interjúnál járok, ami látszódik, hogy nagyon közvetlenül kapcsolódnak a figuralitáshoz. Tehát ezért jellemzően figurális művészekkel találkozom, hogyha így elkezdek böngészgetni, és ami nagyon fontos náluk, és ez nálunk még szerintem csak most erősödik fel, ez a storytelling. Tehát, hogy a saját personális történeteiket megosztani, elmesélni a képeinken keresztül, ez náluk nagyon-nagyon jellemző. És egyszerűen az van, hogy szerintem mindig is ez így volt, csak most kezdenek láthatóbbá válni, mert ugye most van az, hogy így felerősödik az ilyen kisebbségi csoportok iránti érdeklődés, illetve a másféle kultúrák iránti érdeklődés nemzetközi szinten is. Akár még egy ilyen fúziót is el tudok képzelni, hogy másokkal így kommunikálni ebben a témában.
Nem tudom, hogy így Persze, nem egy egyszemélyes projekt. Itthon egyébként az Ártlokátornak a brandje alatt működik, vagy hát, hogy egy ilyen kollaborációként, ugye, hogy az Ártlokátor már egy jól befutott brand, úgyhogy itthon azért ezzel tudnánk szerintem láthatóságot szerezni magunknak, meg hát nem egyedül akarom én ezt csinálni, mert azt gondolom, hogy a több szem többet lát elve alapján mindig sokkal hasznosabb, hogyha így több ember együtt tud működni egy projekten. És akkor már van is tervben társ, hogy kivel társulsz ezzel Igen, kapcsolatban? az Etentuki Nemezittel már gondolkodunk, hogy lehet ezt közösen csinálni. Szuper. És akkor már csak utolsó kérdésként azt teszem fel, hogy mi az egésznek a célja? Hát, hogy minél több izgalmas művészt megismerjek, nyilvánvalóan semmi más célja nincs ennek. Aztán meg én azt szoktam gondolni, hogy az ilyen projektek úgyis kinövik magukat, hogyha ki kell nőniük magukat, hogyha meg nem, akkor én közben azért nagyon jól szórakozom, mert nagyon izgalmas alkotókkal beszélgetek, nagyon jó beszélgetéseim vannak, úgyhogy ennek igazából semmi más célja nincsen, csak hogy én jól érezzem magam. Hogyha lehet ezzel zárni. Ez a tökéletes munka, azt hiszem. Mennyien vágynak arra, hogy azt csinálják, amit szeretnek. Igen. Na hát gratulálok hozzá, és akkor megint megmondom, hogy be fogok minden linket rakni a videó alá, és akkor meg tudjátok nézni, csekkoljátok mindenképpen. Szerintem érdemes felfigyelni erre, hiszen annyi jó művész van, aki így nincsen fókuszban az emberek számára, sőt, de hogy általában még mindig ott tartunk, hogy a kortárs egyáltalán nincs fókuszban, úgyhogy itt a lehetőség arra, hogy egy kis új anyagból szemezgessetek. Ne felejtsétek el bekövetni az Instagram fiókot is, YouTube? YouTube. Isten. A YouTube fiókot, és ide is iratkozzatok fel mindenképpen. Sziasztok! Sziasztok!